Sziasztok! Ebben a videóban egy fedélzeti kamerát fogok nektek bemutatni, abból is vélhetően talán a legjobbat, ami a piacon létezik, és ez a 70 May Dashcam 4K Omni, a gyártó csúcsmodellje. Ennek a kamerának elég komoly tudása van, egyrészt remek minőségű videófelvételre képes 4K 60 képkockában, ráadásul teljes panoráma nézetben 360 fokban lát, ugyanis képes forogni is, csatlakoztatható hozzá egy hátsó kamera is, no meg egy opcionális 4G-s kittel 0-24 órában működtethető, és ilyenkor van őrszem funkciója is, a leparkolt kocsidra is vigyáz, hogyha gyanús mozgást észlel, vagy hogyha megmozdítják az autót, az AI segítségével egyszerűen csak odafordul és felveszi a történéseket. A felvételek távolról is nézhetők a telefonodról, de még a felhőbe is elmenti. Mivel ez egy csúcsmodell, ára is van rendesen, de hogyha csak egyszer történik meg a baj, és ez felveszi, akkor azonnal visszahozhatja az árát. Mutatom is nektek, hogy mit tud a 70 May legkomolyabb fedélzeti kamerája. Én Renátó vagyok, a videó pedig kezdődik. Nézzük a kicsomagolást. A teljes kitet mutatom nektek, azaz van egy első és hátsó kameraszett, a 4G modem csomag és egy memóriakártya, de ezek külön is beszerezhetők, nem muszáj sem a 4G kit, sem a hátsó kamera. Nos, a főkamera ilyen krumpli formájú, egész nagy súlya van. A hátsó egység pedig ilyen hagyományos, mondhatni webkamera formátum. A dobozban van még egy kábel, ezzel tudjuk áramforrás alá dugni a kamerát. Ennek USB-A vége van, illetve van hozzá egy szivargyújtós dupla USB-A portos fej is, arra az esetre, hogyha az autódban nem lenne USB-A port. Van továbbá a dobozban egy kis műanyag eszköz, ezzel lehet a kárpit alá benyomkodni a kábeleket, illetve egy másik kábel, ami a hátsó kamera bekötéséhez fog kelleni, és ez baromi hosszú, szóval nagy autóknál, kisbuszoknál sem lesz vele gond. A csomagban van még egy-egy darab pót csatlakozófej a kamerákhoz, illetve mindegyik kamerához 2 darab szélvédőre rakható elektrostatikus matrica, valamint a kézikönyv. A 4G kit pedig tartalmazza a főegységet, amit a műszerfalra kell raknod, és ebbe megy a SIM-kártya, valamint a kábeleit, amit pedig az autó biztosíték dobozába kell kötnöd, illetve egy USB-C-to-C kábelt, ami a kamerába megy. A 4G kit használata esetén azt nem kell külön, hanem ezen keresztül kell árammal táplálni. Ehhez még adnak egy SIM-kiszedőt és egy kis kézikönyvet. A memóriakártya az pedig egyértelmű. Ebből egyébként érdemes a 4K felvétel miatt minimum V30-asat venni, és 512 gigás méretet tud egyébként maximum kezelni ez a kamera. A beszerelés alapvetően pofon egyszerű. Ezt a kis statikus műanyag matricát kell felhelyezni a szélvédőre, majd hozzá kell tapasztani a kamerát. Ugyanez a módszer a hátsó kameránál is, műanyag matrica, majd hozzátapasztani. A kábeleket ezután szépen el kell vezetni a kis műanyag szerszám segítségével, amivel a kárpit alá lehet nyomkodni a kábelt, de én a teszt miatt nem akartam a kocsi kárpitját bazerni, szóval nézzétek el, én csak úgy itt hagytam a kábeleket a kocsi közepén. Ezek után már csak be kell dugni az áramforrás és a hátsó kamera kábelét jobb fent a fő egységbe, és igazából készen is vagyunk. A kamera dőlésszöge egyébként állítható kézzel. Ha minden be van állítva, már csak csatlakoztatni kell a 70 May apphoz. A beszerelési nehézség az ott kezdődik, hogyha a 4G-s kitet is megveszed hozzá, mert annak speciális áramellátás kell, méghozzá a biztosíték dobozból. Van 3 kábel, a pirosat egy olyan biztosítékhoz kell kötni, ami mindig áram alatt van, a sárgát olyanra, amit csak akkor van áram alatt, hogyha a motor jár, a fekete pedig a földelés, amit egy fémfelülethez kellene rögzíteni. Na most itt bevágok erről egy videót, a YouTube-on is fent van a 70 May oldalán a pontos beszerelés menete. Én ezt a részt skippelem, mert nem akartam a kocsi biztosíték dobozaival mókolni. Ebbe a kitbe nyilván a saját SIM-kártyádat kell beletenni, amin adatkapcsolati mód van, ezen keresztül tud kommunikálni a világgal. És mivel nyilván ez 0-24-ben be van kapcsolva és szívja az aksit, felmerül a kérdés, hogy le tudja-e meríteni az autót. Elvileg nem. Be lehet állítani egy stop szintet, hogyha a beállított szintre lecsökken az aksi feszültsége, akkor automatikusan kikapcsol a kamera, ez régebbi vagy kisebb akus autóknál mindenképpen jól jön. Nos, hogyha beszerelted, akkor így néz ki. Van egy kis hátsó kijelzője, ez mondjuk kikapcsolható, az oldalán pedig van 3 gomb, amivel lépkedhetsz a menüben és leokézhatod a választást. Itt olyanok vannak, mint például hangfelvétel ki- és bekapcsolása, ADAS bekapcsolás, némítás, vízjel és hasonlók. A másik oldalon pedig van egy kis műanyag kupak, ez alatt van az SD kártya helye.
Aksi nincsen benne, szuperkapacitor van, így hogyha a nap süti akár egész nap, akkor sem lesz vele probléma, nem fog az aksi felpuposodni és hasonlók, mivel ugye nincsen. Én a gombokat egyébként sosem használtam, az appon beállítottam előre mindent, amúgy pedig hangvezérléssel is működtethető. Angolul egyszerűen tudsz neki adni parancsot, például record, és akkor elkezdi a felvételt, stop record, akkor leállítja, capture left, akkor balra fordulva vesz fel, capture right, akkor pedig jobbra. De például selfie-t is tudsz vele készíteni, mondod, hogy take a selfie, és akkor felét fordul, visszaszámlál, és elkészül a kép. Egyébként, mivel ugye forgatható és 4K-s, vlogolni is simán lehet vele, egészen jó minőségben, bár egyébként hangot is tudsz vele felvenni, de azért inkább egy rendes mikrofonnal jobb felvenni a hangot egy külön eszközre, és akkor utána összeszinkronizálod. Egyébként ilyen videóminőséget kapsz a fedélzeti kamerából, úgyhogy igazából egyáltalán nem is rossz. A mobilapp az pedig elég sok mindenre képes, nézhető vele a kép, és egy csomó beállítás, átállítható a videóformátumok, vízelezés, tényleg van minden, érdemes egyszer végigböngészni. Na de nézzük is, hogy milyen képet tud nappal, milyen felvételeket készít, ezeket láthatjátok most. 4K 60 a maximum, de hogyha a hátsó kamera csatlakoztatva van, akkor 4K 30 lesz a felvétel. Fedélzeti kamerából egyébként ennyire komoly képminőséget én még nem is láttam, és a dinamika tartomány is remek, a HDR-nek köszönhetően a napsütés és az árnyék keveredése sem okoz neki gondot, érezhetően extrán fel van húzva a képélesítés, és a HDR nagyon jól dolgozik, hogy az árnyékos részeken is minden látszódjon, főleg ugye a rendszámok. A rendszámok és a táblák azok mindig remekül leolvashatók, és ez lenne a lényeg. Hogyha szembemész a nappal, akkor is teljesen jól lát. Ehhez képest a hátsó egység ugye az csak Full HD és ilyen teljesen átlagos minőségben. Arra jó, hogy a kocsi mögötti történéseket is lásd, arra teljesen jó, de nyilván itt a fő lényeg a fő egység. Az pedig nagyon jó. Éjszaka éjjeli bagolylátásnak hívja a 70 mély a rendszert, és egyébként tényleg nagyon is jó, minden tökéletesen látható éjjel is, nincsen zajosodás, mind az autók, mind a rendszámok, a táblák, de még az arcuk is jól kivehetők vele. Még garázsban is látható, hogy minden tökéletesen látszik. Hogyha sokat nézitek a Budapesti Autósok csatornát, hát amilyen gagyi fedélzeti kamerákkal töltenek fel pixeles videókat emberek, hát ahhoz képest ez tényleg ég és föld, látszik, hogy ez egy prémium kategóriás termék. A hátsó kamera az pedig éjjel is ugyanúgy, csak simán, eléggé átlagos. Ahogy a felvételeken is látható, a pontos dátumot, a helyszínt és a sebességet is rá lehet írni a videóra, rendelkezik saját GPS-szel is. Vannak extra funkciók is, például utólag rá lehet tenni ilyen grafikákat a felvételekre, ami jelzi az előtted levőtől a távolságot, a tempót és hasonlók. Vagy például van az ADAS, ami gyakorlatilag vezetéstámogató rendszereket hivatott némiképp reprodukálni. Bár ezek a funkciók benne vannak a BMW-ben is, azért a teszt miatt kipróbáltam őket, de hát azért eléggé kezdetlegesek, ezt azért sok értelme nincsen használni. De például figyelmeztet, hogyha bicajos vagy gyalogos veszély van, vagy hogyha elhagyod a sávod, bár ezek azért általában már relatíve későn jelennek meg. Ami viszont hasznos tud lenni az az, hogy szól, hogyha az előtted levő elindult a zöld lámpánál, te pedig mondjuk elbambultál, és akkor ilyenkor rád szól, hogy indulj már el. Ha pedig ugye megvetted és bekötötted az opcionális 4G-s Hardwire kitet, rákötötted az autód elektronikájára, akkor Sentinel mód is bekapcsolható, azaz, hogyha mozgást, gyanús tevékenységet észlel, akkor azt videóra veszi, leköveti a mozgást, és értesít a mobilappon keresztül, ahol egy pillanat alatt ránézhetsz, hogy mi történt, élőben láthatod a kamera képét és az autó pontos helyszínét. És ez megint csak egy nagyon király extra funkció. Ezek is állíthatók egyébként az applikációban, de ugye nálam ez itt nem érhető el, mivel én ezt nem kötöttem be. Egyébként van egy felhőtárhely is hozzá, az őrszemes videókat oda feltölti, és távolról bármikor elérhető az appból. Nos, ez volt a 70 mély Dashcam 4K Omni, ami körülbelül 145 000 forintba kerül, hogyha pedig hátsó kamera is kell, akkor 160 000, ha pedig a 4G kitet is megvennéd mellé, akkor további kb. 25 000-et kell a kasszánál hagyni, azaz a teljes csomag az legalább 185 000 forint, plusz ugye egy tetszőleges SD kártya. Ez elég sok pénz, de hogyha igényes vagy a témában, és olyan kamera kell, ami gyakorlatilag a legjobb képminőséget adja, vagy ami hangvezérléssel is királyul irányítható, vagy hogyha kell az őrszem mód, mert akkor is vigyáznál az autódra, hogyha nem ülsz benne, akkor ez fog neked kelleni, és tényleg
csak egyszer kell, hogy felvegye a bajt, és csomó pénzt megspórolhatsz vele egy drágább autónál a mai alkatrész árak esetén. Például az M4-esbe is beletolattak nemrég tavasszal, egy kicsit megsérült a sárvédő, de mivel alumínium az elem, a festés az pedig matt, cserélni kellett az egész elemet, sőt még az ajtót is le kellett fújni, ez több millió forintba került, de szerencsére megvolt a károkozó. Hogyha ilyen esetben nincsen károkozó, hát az szívás lett volna, és ilyen esetekben egy ilyen kamera nagyon nagy segítség tud lenni, hogyha megvan a felvétel és a rendszám, akkor igazából nyert ügyed van. Nektek amúgy volt durva sztoritok, aminél a fedélzeti kamera nagy segítség volt? Kíváncsi vagyok rá, írjátok le kommentben. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videó vagy hasznos volt, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló tech tartalmakra. Köszönöm szépen, viszlát a következő videóban, sziasztok!